Hali, hát, mint mindenkinek, nekem is van egy első alkalom. Hát, ez az. Elég sokat gondolkodtam, hogy mi lehetne az, amiről beszélhetnék. Hát, általánosan úgy gondolom, hogy leginkább az engem érdeklő dolgokról fogok megosztani gondolatokat, érzéseket. Csak azért, hogy nem maradjon bennem. Mindig van egy újrakezdési lehetőség, és talán ez is az lehet. Hát, mint látjátok, nem vagyok már fiatal, bár öregnek sem érzem teljesen magamat. Vannak látható jelei a koromnak. Megpróbálok fiatalosan gondolkodni és fiatalos témákat is behozni, de leginkább azok lesznek előtérben, amiket én gondolok, hogy azok érdekelhetnek valakiket, benneteket, engem, mindannyiunkat. Szeretném, hogyha partnerek lennétek ebben, és ti is hozzászólnátok a gondolataimhoz, és együtt tudnánk felépíteni egy kisebb közösséget, vagy egy nagyobb közösséget. Köszönöm, hogy megnézted a videót, és hogy együtt tudunk gondolkodni. Kérlek, hozd meg te is azt, amit gondolsz, hogy másokat is érdekelhet. Köszönöm, szervusz!